Ebben a részben egy D-alaphangú, fémhúros, oktávhúrozású hangszert fogok felhúrozni, mint általában a pengetős hangszereken, gitár, hegedű, lant, a húrok ilyen sorrendben követik egymást. Viszont a húrozásnál figyelnünk kell arra, hogy a nyaktól távolodva tesszük föl a húrokat, azért, hogy a kulcsszekrényben ne keresztezzék egymást a húrok. A kulcsokról annyit, hogy ez egy fémkulcsos rendszer, amelyben van egy mechanika, ez is elterjedt Magyarországon. Ennél a darabnál speciálisan fölfele áll az egyik kulcs, ez pusztán azért, hogy odaférjen a bal kéz. Először letekerem az első 4 kulcsról a húrokat. Mivel levágtuk, és mechanika megakadályozza, hogy pikpak kiszedjük, mint a fakulcsos esetében, ezért ki kell vadászni a maradék csonkokat. Azért csak 4-et szedtem le egyelőre, hogy a húrláb ne mozduljon el. És most letakarítjuk a hangszert. Igen, ez még mindig egy zokni, ez pedig Ford benzin. Ford benzin, vagy alkohol, vagy nedves rongy. Mindenképp konzultálja a hangszerkészítőddel, mielőtt bármi ilyesmi anyaggal hozzányúlsz a hangszeredhez. De ha a Ford benzinből egy kicsit ráteszel egy rongydarabra, akkor kellőképp kesztyűskézzel tudsz bánni a hangszereddel. Először a fogólapot tisztítjuk. Ó, de tiszta lesz. Majd egy picit a rezonáns testet is megtisztítjuk. Enyhén, nem dörzsöljük le a lakkot, csak finoman. Hopp. Jó. Miután meg vagyunk a tisztítással, a nyerget és a húrlábat begrafitozzuk. Érdemes minél puhább grafittal, jelenleg ez egy 10 bés grafit, de hogyha sima grafitot találsz otthon, az is jó, de minél puhább, annál jobb. Erre azért van szükség, hogy jobban csúszanak a húrok. Elvileg a könnyebb hangolás segíti. Húrláb. Jó. Miután megvagyunk, jöhetnek is a húrok. Minden esetben úgy fogok eljárni,
Hogyha esetleg elmozdulna a húrláb, egy hüvelykújnyval kell arrébb tenni, ez 1 inch. A húrok, először egy vastagat fogok föltenni, majd az oktávhúrt, a vékonyabbakat. Tehát kezdem a vastagabb húrral, ami D hangon fog szólni. Itt a 2 lukas rendszer van, de mielőtt átfűzném, itt láthatunk egy megvékonyodott részt, ez a gitár miatt van, erre nincs szükségünk, egy mozdulattal megvárunk tőle. Majd alul befűzöm, ráhagyok amennyit nem szégyellek, majd felül, visszafele. Szintén befűzöm, majd ami maradt, visszahajtom, és a keletkezett hurokba befűzöm a húrt. És meghúzom. Kicsit sok maradt ki, nem kell megijedni, majd levágjuk a végén. Ha a húrláb elmozdul, semmi baj. Egy hüvelykújnyira kell legyen a húrtartótól. Befűztük a húrt. Ugye az első kulcsba fogom befűzni, és általában én egy kulcsint szoktam ráhagyni, az se jó, ha túl sok, az se jó, ha túl kevés, ez egy ideális méret. Tehát ide fogom befűzni, egy kulcsint ráhagyok, a maradékot levágom, majd befűzöm a mechanikába. És elkezdem tekerni, hogy felfeküdjön a húr a kulcsra. Itt is ugyanúgy, mint az előző hangszer húrozásánál, egy plusz húrokkal megerősítem, hogy ne csúszson ki, biztos, ami biztos. Bár fémhúroknál nem jellemző, de jobb félni, mint megijedni. Tehát egy plusz húrokkal, és tekerem a kulcsszekrény irányába. Közben tartom a másik kezemmel a húrt, hogy feszes legyen. Tudom korrigálni, ha esetleg beljebb csúszik, hogy szépen feküdjön fel a húr. Miután már egy kicsit feszes, meg lehet húzni, meg lehet tépkedni, hogy itt is beálljon a húr, illetve a kulcsnál is. Hangolással majd csak a végén foglalkozunk. Az oktávpár sorodat nélküli vékonyabb húrjánál ezt a szintén gitár miatt végén található lyukas részdarabot, ezt rajta hagyjuk a húron. Segítség nekünk, hogy ne csúszson ki könnyen a húr. Tehát
Ez esetben hátulról fűzzük be az alsó. Hátulról fűzzük be az alsó lyukon. És minden más ugyanúgy megy tovább. Következő húr, következő kulcs, következő húrig